Hát nem tudom, hogy nekem hogy fog ez sikerülni, mert eléggé lagos a gépem. Tőlem. Jaj, nem vettem ki erőt. Mindegy, nem fogok erőt potizni, nem érdekel. Van OP almám. Kit érdekel? Mehet? Persze. Jó! Jaj, már is, olyan. Szerintem ez elég gyors lesz, elég gyorsan meg tudsz te engem ölni. Jaj, na nem mondd már. Az jó, hogy az a textúr pack, amiben szó szerint nincs tűz. Jaj, nem mondd. Tegnap Skype 6-7-en egyeztünk kamrába egy gyerekkel, hisz lekapott a vértje, én meg megöltem. De elég jó kardja volt. Ezt visszakaptam. Milyen kardja volt? Tör 3, él 5. Hát olyan, mint a miénk. Ok. Jó, ez itt egy FPS lag volt, ezért. Aj, nem ad. Hogyan? Én még nem is koptam szó szerint. Tényleg? Aha. Olyan jól szedted? Aha. Csak mindig töri 3-as. Koptál amúgy. Tudom, elkapott a sicsakom. Utána még meg kell vágnom, feltöltenem. Nekem jó van. Jaj, nem mondd meg. Egyébként de rájöttem valamire, hogyha eszi be az OP-t valaki, akkor üssed. Tudom. Mert akkor több az esély, hogy meghal. Én tudom, mikor jár le az OP, az a jó. Tesómban is megmutatta. Tudom, vagy 25 másodperc, vagy 30, azt hiszem. Koptál? Tudom, ne. Hát ez a videó ennyi is lett volna. Elég jó. Hát, Köszönjük. sziasztok!